Nagyon elmélyülten dolgozom. Mint hogyha így körbe mennél rajta. Azaz? Húzhatod? Azaz. Ennek több csomó nem lesz. Jó? És akkor itt még... Szuper. Hát a sikerül. Valaki kért, hogy ez Hogyan nem, az lóször. Hát akkor... Kéznél most. Jó, mert elfogyott a víz, érzem, hogy nem csúszik a kezed. Oké, egyébként. Akkor most így a jobb kezedet, bal kéz kinyújtva vele szembe. Úgy. És akkor kicsit benyomjuk, és húzzuk felfelé.